Sziasztok! Ezúttal Szigligetre látogattunk el, ebbe a csodálatos kis Balaton felvidéki, Balatonparti falucskába, és itt a helyi nevezetességeket, sajátosságokat szeretném nektek megmutatni. Ebben óriási segítségemre lesz kedves házigazdáink legfiatalabb tagja, Zsombor, Piros Zsombor. És most Zsombortól megkérdezzük, hogy akkor mi a túraútvonal, mit fogunk megnézni itt Szigligeten. Hát legelőször is lemegyünk az Egri patakhoz, utána felmegyünk a várba, megnézzük a focipályát, és lemegyünk a strandra is. Wow, és akkor ússzunk meg minden. Igen. Szuper! Látom, becsomagoltál jó túravezető módjára. Igen. Van mindenünk? Kaja, étel, ital? Igen. Szuper, nagyon jó. Hát akkor ez egy jó kis program lesz, ez egy ilyen 6-8 órás program szerintem, úgyhogy induljunk is neki. Jó? Gyerünk, Zsombor! Na, megérkeztünk a Egerpatakhoz, itt Szigligeten. Egy kicsit olyan érzésem van, mint a Tüskevár. Ha így körbenézek a tájba. Nagyon szép. És Zsombor megmutatott egy horgászhelyet itt az Egerpataknál. Ilyen szép ez a kis patak. Egy pár száz méterre vagyunk a házigazdáink házától. És ilyen 10-15 percet sétáltunk, úgyhogy nagyon jó. És állítólag itt ebben a patakban nagyon szép halakat lehet fogni. Ki gondolná? Itt sok hal van, Zsombor, mekkora halat fogtál? Ekkorát. Olyan nagyot? Igen. Az igen. Milyen fajta volt? Kárász. Kárász. Hú, az nagyon finom. Kisütve. Hát, nagyon kellemes ide eljönni és kikapcsolódni, egy kicsit pecázni. Itt a természet vadregényes táján, itt Szigligeten. No, megyünk tovább. Megérkeztünk a Szigligeti várba. És egy nagyon kellemes meglepetésért, mert kívülről azt hittem, hogy ez egy elhagyatott vár, rom. Aztán amikor beléptünk, akkor nagyon színes kavalkát fogadott minket. Van itt minden, íjászat, színes fakardok, pajzsok, és mindenféle középkori vár sajátosságot bemutató termek. Illetve gyönyörű panoráma, főképp onnan fentről, a toronyból. Ágyú is van. És a csodálatos Badacsony. És látható, nagyon szép. Kimondottan gyerekes családoknak ideális, mert itt aztán egy egész délutánt el tudnak tölteni a kölykök ezzel a sok középkori játékkal. Szép. Itt vagyunk Szigligeten, és meglátogattuk a Szigligeti Arborétumot, a Szigligeti Eszterházy kastély alkotóház parkját. Rendszeresen alkotóművészek táboroznak itt. Nagyon szép a park. Forró nyári napokon itt meg lehet hűsölni. Szép a park, nagyon érdemes ide is eljönni és megnézni. Megérkeztünk a Szigligeti Balaton parti strandra. Augusztus vége van, és esős, borús idő van, ezért ilyen üres most a strand.
De ezt még mindenképp szerettem volna megmutatni nektek, mert nagyon szép és rendezett strandja van Szigligetnek. Strandröpipályával, vízibiciklikkel, kajakkal, amerre most mutatom a kamerát, és ami nagyon kellemes meglepetés volt, hogy a víznek a talaja, tehát a vízben a talaj, az nem iszapos, mint általában az északi partokon szokott lenni, hanem mint hogyha így mesterségesen kemény, döngölt földet hoztak volna létre, tehát egyáltalán nem süllyed el bele a lábunk. Nagyon jó kemény a talaja a szigligeti strandnak. Szerintem biztos, hogy lehet, hogy tettek ezért, hogy ez így legyen. Hamar mélyült, tehát itt a bójáknál már bóják után 1-2 méterrel már nem ér le a lábunk, tehát úszni nagyon klassz. És nagyon szép rendezett a strand. Büfékkel, halas helyekkel. Itt van Oszi bácsi keszegezője. Ami szintén nagyon szimpatikus, hogy külön gondoltak a gyerekes családokra, és a strand egyik végébe kialakítottak kisgyermekes családok részére nagyon alkalmas részeket. Majd mindjárt meg is nézzük. Ahol egy kis öblös részt hoztak létre. Íme itt láthatjátok. Nagy homokozós résszel. Játszótér is van. És ami nagyon jó, egy ilyen függönyös, árnyékos helyet hoztak itt létre, egy gyönyörű szép füves részen. Tehát, hogyha nagyon-nagyon nagy a hőség, akkor ide a kisgyerekekkel be lehet jönni, családoknak elhúzni a függöny, és már is nem éget minket a nap. Ez nagyon jó, ilyet még nem láttam. Így a Balatonparti strandokon. Úgyhogy tényleg nagyon odafigyeltek itt minden korosztályra. De gondoltak a nagyobbakra is, és egy nagyon profi, még egy strandröpipálya van. Íme. És ott mellette pedig egy strandfocipálya is ki van alakítva. A belépő teljesen korrekt, megfizethető, és rengeteg szuper kis szolgáltatást kapunk itt a strandon. Hát nagyon szép a Szigligeti strand, érdemes ide is eljönni, ha itt vagytok. Sziasztok!